Hello, sziasztok! Üdv újra a csatornámon, Szinti vagyok, és ez a mai videó arról fog szólni, hogy októberben mit olvastam. És akkor kezdjük is ezzel a könyvvel, amit már igazából másodjára olvastam végig. Hát 3 éve jelent meg, és most másodjára is végig olvastam, mert úgy éreztem, hogy most nekem erre szükségem van. Közben mutogatom a hajamat. Ez volt a póthajam Halloweenkor. Mert én voltam Mortis Addams, az Addams Family-ből. Volt egy kis Halloween-i kis itthoni partink, ami jól sikerült. Nem volt túl hosszú, na én alkoholt se ittam, de nem is kellett, jól el voltunk, beszélgettünk, volt zene. Ezt iszom, tínom, dánom, volt egy társasjáték, és azt majd megmutatom. Azzal nem sikerült játszanunk, de vagy egy óránál próbáltunk rájönni, hogy működik. De visszatérve a könyvekre, akkor ő volt az első, amit olvastam októberben. Woman Don't Love You Pretty. Ezt Florence Given írta, ez a hölgyemény, nem tudom mennyire látszódik. És ez egy feminista könyv igazából, arról szól, hogy ne akar megfelelni a férfiak által felállított szépségideálnak, de úgy vagy jó, ahogy vagy. Amíg te egészséges vagy, addig annak senkinek semmi köze, hogy te most borotválkozol, hogy ha borotválkozol, akkor most miért borotválkozol, hogy ha 50 kg vagy miért vagy 50 kg, hogyha 100 kg vagy miért vagy 100 kg, ha izmos vagy, ha vékony vagy, senkinek abszolút semmi köze nincs ehhez, és saját magadat kell boldoggá tenned, ez az élet értelme lényegében, és ne a férfiaknak éljél. Többé-kevésbé ez volt a mondandója, meg színesbőrűek helyzetét is említette, hogy őket a feminizmusból egy kicsit kilettek hagyva. Ez nem 100%-osan igaz, és nem fedi a valóságot, de hogy most az író elgondolkozott rajta, hogy mielőtt ezt a könyvet írtam, nagyon ő se gondolt bele, hogy az ő helyzetük, hogy ez most hogy is van, hanem hogy a fehérek, hogy ez egy, hát a fehér privilege, a fehérek kiváltságossága, a pretty privilege, a szépség, hogy minél szebb vagy, annál jobban bánnak veled az emberek, nem csak férfiak, a nők is. És ezt én is tapasztaltam például, hogy amikor például 17 éves voltam, és összesen 55 kg, és mindig volt rajtam egy kis smink, meg mindig olyan kis szépike voltam, hogy akkor hogy bántak velem, meg most, amikor van, hogy majd, hogy nem pizsamába megyek ki az utcára, smink meg minden nélkül, plusz 20 kilóval, és érzem, hogy emberek, nem mindenki, de hogy emberek hogyan is bánnak velem. Nem azt mondom, hogy én most nem vagyok szép, de például, amikor voltam 17, várjál, hát 7-8 évvel ezelőtt mindenki teljesen máshogy bánt velem, mint most, hogy idősebb is vagyok, máshogy is nézek ki, okosabb is lettem úgymond, bölcsebb vagyok. Most már nem olyan egyszerű betetni, és ez a könyv tényleg rávilágított, hogy basszus, tényleg, azt a... és akkor most ki van sípolva, amit mondani akartam. Szóval, ja, ez mindenféle, ezt nem csak nőknek kellene elolvasni, szerintem ez férfiaknak is. Úgyhogy fiúk, hajrá, tessék, itt van, olvassátok el, a párotok meg fogja köszönni, 100%-ig biztos vagyok benne, főleg, hogyha még tanultok is belőle. De mindegy, nem minden férfi ugyanolyan, de hogy is van ez a mondás? Nem minden férfi, de minden nő. Ugye? Ugye? Ja, bocsánat. És akkor itt van, még a második könyvet olvastam, Murder at the Bacon Bake Shop, Darcy Hannah. Szóval, hogy erről az írónőről már a csillagokat is lezengtem, tehát tényleg, de ez volt az első könyve, ugye én nem ezzel kezdtem, még a 4. azóta megrendeltem most a többi részét is, de októberben most ezt fejeztem be, még szeptemberről. Kisvárosba beköltözik a csaj New Yorkból, ugye ő bankár volt, most ugye megvette ezt a világító tornyot, ő ott éldegél szépen, és egy gyilkosságot próbálnak rákenni, ami nem jön össze, de nem is akarok nagyon róla semmit mondani, a végén még csempészés is belekerül, ez már spoiler, de mivel nem mondom, hogy ki meg, hogy hogyan, annyira mégse spoiler, szóval még drogcsempészés is van benne, és nem is egy ember hal meg benne. Még ez se spoiler, meg nem mondom el, hogy kik. Úgyhogy aki szereti ezeket a cozy gyilkossági történeteket kisvárosban, azt azért úgy olvassa el. Jól van, nézzük, közben a hajamat is megigazítgatom,
Jaj, a nyakláncom. Oké, rendben. Nézzük. My Roommate is a Vampire by Jenna Levin. Nem vagyok benne biztos. Őről lenne szó. Ez egy új könyv, viszonylag újonnan kiadás. Cassie, 30-as éveiben járó fiatal művészhölgy. Igazából egyik apartmanból a másikba költözik, mert soha nem tudja megtartani, soha nincs elég pénze, és egy idő után mindenki kirakja szegényt, és talál az ügyvédbarátja segítségével talál egy túlságosan és túl jó, hogy igaz legyen típusú lakást, vagy hát igazából szoba. Valaki keres magának egy szobatársat, szóval, hogy megvan neki a háza, de keres az egyik szobájában mondjuk a vendégszobát, ki akarja adni, hogy legyen kis plusz bejövetele, vagy ilyesmi, és nagyon alacsony $200 áron adja ki, és tényleg nagyon jó helyen, közel mindenhez, és maga az épület is tök jól néz ki, a ház is, de nincs kép. És ugye elmegy a találkozóra, és akkor látja, hogy tehát basszus, hát maga a pasi is hogy néz ki, hogy milyen Frederik, ugye? Hogy milyen régies stílusban beszél és öltözködik, de milyen jól néz ki, és hogy úristen, és hogy a ház, és hogy itt valami van, ez így nem kerek, és igaza is van, meg ki fog derülni, hogy hát Frederik vámpír, és van egy kis családi bonyodalom is a vámpírunk küszöbén, de megoldják együtt. Úgyhogy végre egy könyv, ahol a csaj nem tínédzser, meg nem is 20 éves, ja, mert általában Twilight, True Blood, Vámpírnaplók, Vámpírakadémia, mind ilyen tínédzser vagy 20 éves. De ez végre egy 30-as korosztályban lévő, kicsit földhöz ragadtabb stílusú, földhöz ragadt, hát vámpíron, mindegy, de hogy földhöz ragadtabb egy kicsit, és jobban átadja a mindennapi életet típusú könyv. De izgalmas volt, és senki nem halt meg benne, minden jól alakult, és ezt is csak ajánlani tudom. És az utolsó könyvét olvastam, The Haunting of Evelyn Jones. Szóval ő lenne itt, Evelyn, lehet, hogy máshogy kell angolul kiejteni. Az édesanyjának az ő nagymamáját el kell mennie ápolni, és lepasszolja a nénikéjéhez. Ott nem is tudom, egy hetet vagy 2 hetet tölt el, de szerintem csak egy hetet, és ez alatt a rövid idő alatt is felborzolja egy szellemnek az idegeit, vagy hát annyira nem is kell borzolgatni, jött az magától, mindegy. És elmegy az egyik antikváriumba, hát szerintem ez az egyetlen ebben a kisvárosban, Halloweenkor játszódik. Nem tudom, mennyire látszódik ő itt. Mindenki a városba, a kertjébe, majdnem mindenki tesz ki egy madárijesztőt, egy kisgyermek madárijesztőt, ez majd a könyvből kiderül, miért ilyen fontos, hogy kisgyermek, nem akármilyen madárijesztő. Szóval elmegy az antikváriumba, talál egy könyvet szellemekről, mert imádja a szellemekről szóló könyvet, és az valakinek a tulajdona volt. Bele is van írva a neve, Primrose. Na már most Primrose az utolsó fejezetet, azt kisetírozta a könyvből. Nem tudjuk miért, de megtette. És ezt próbálja kideríteni, hogy ez miért történt, közben nagyon furcsa dolgok történnek vele, mint hogy tényleg szellemeket látna, vagy valami furcsa dolog mozgolódik. És hát a végkifejlett, össze is futunk ezzel a dologgal, ez nem spoiler, nem is kérdés, és ja, amit tök izgalmas, nem tudom most mennyire jól adtam át, de izgalmas, és semmi véres jelenet nincs benne, úgyhogy ezt én minden korosztálynak ajánlom. Szóval, hogy ha a 12 éves unokahugodnak keresel egy jó könyvet, vagy csak saját magad szórakoztatására, akkor is tökéletes. Úgyhogy ez volt az a 4 könyv, amit olvastam októberben, nézzük. Ők voltak azok. És ja, én igazán élveztem őket. Tudom, hogy 4 könyv nem hangzik olyan túl soknak, de amellett, amilyen sokat dolgozok, meg itthon is, amiket csinálgatok, szerintem ez a 4 könyv is teljesen jó volt, én örülök neki. Régen igazság szerint, heti 2-3 könyvet elolvastam régebben, de hát akkor több időm is volt, ugyebár, macskámra volt. És amikor van egy macskád, az olyan, mint van egy gyereked, mindegy. Úgyhogy, ja, írjátok meg kommentbe, hogy
milyen típusú videókat látnátok szívesen tőlem. Ebben a videóban most szerintem a kamera beállítás az jó lett, a hangom is tiszta, könyvek is jól látszódnak, HD minőség, most már mindennek jónak kell lennie, már csak kommentbe szeretnék kérni ötleteket, hogy ti mit szeretnétek látni, mert tudom, hogy nem sok követőm van még, de hogy ti döntsétek el, hogy akkor mi legyen mondjuk a következő videó. Úgyhogy kommentbe várom az ötleteket. Ez volt az októberi olvasmányom. Ez volt a Halloween-i jelmezem, képet még megpróbálok beilleszteni a videó végére. És akkor mindenkinek legyen szép napja, estéje, akármikor nézitek a videót. Sziasztok!